Az MTK együttese legutóbb a harmadik fordulóban szenvedett vereséget, a Vasas viszont előző 3 mérkőzéséből csupán 1-et tudott megnyerni, ráadásul most a piros-kékek az eltiltott Ferenci nélkül álltak fel az MTK elleni meccsen. A 13. percben támad a Vasas együttese, egy beadás Katonától, lázok helyzetben, Szatmári viszont bravúrral véd. Az első lehetőség tehát a Vasasé. 18. perc, Vadnai. Tisler üresen, Tisler visszafejeli a hosszúba. 1-0-ra vezet az MTK a 18. percben. Az első komoly MTK lehetőségből Tisler Patrik gólt szerez. Ez már az ő 4. találata a bajnokságban. Arnautnak nincs esélye fejelni, a másik védő pedig elalszik. Tisler ezt kihasználja. 1-0. 21. perc. Labdát szerez a Vasas. Lázok. Lepattanó labda, Pangsavali kerül, nem rossz, de nem talál kaput. Továbbra is 1-0 tehát, Szatmári fellélegezhet az MTK kapujában. 24. perc, Balog a jobb oldalról, Lázok ollózva, Szatmári. A mozdulat szép, de lassú volt a labda. 31. perc, Gál András veszi át, aztán Torrajta még egyet, és pokoli nagy gólt lő a jobb felsőbe. 2-0-ra vezet az MTK. A Vasasnak helyzetei vannak, az MTK pedig gólokat szerez. Vég Zoltán esélytelen volt. 31. perc, Pál szerez labdát. Pál a 16-os sarkánál, Torrajta befelé egyet, aztán erősen lő, kapu mellé. 35. perc, az első félidő hajrája az MTK-é, Szabó Ádám, Szabó 11-es. Takács János büntetőt ítél, Mileusnics volt szabálytalan. Itt a becsúszás, amely valóban lábat ért. Tisler Patrik duplázhat. Berúgja a szemek közé Vég Zoltánnak. Az 5. gólja a bajnokságban Tislernek, ezzel utolérte Ferenci Istvánt a góllövő lista élén. A Vasas cserél, Mileusnics helyére az Oroszországból hazatérő német Norbert érkezik. 43. perc, Pangsavali 15 méterről fölé. A szünetben vastaps kíséretében mehetnek le az MTK játékosai, hiszen 3-0-ra vezet a hazai csapat. 48. perc, egy Nikházi szabadrúgás, Vég hárít. Ez már a 84. perc. Egy hosszú labda előre. Kié lesz a visszafejelt. Mundi el is lövi. Célt tévesztett Mundi Roland. 86. perc. Szemmel láthatóan elszaladnak most már a Vasas játékosai a támadásokkal. Így az MTK könnyebben helyzetbe kerülhet. Pál, ott a 4. Pál András az első gólját szerzi idén. Az MTK kiüti a Vasast. Tökéletesen lőtte ki a hosszú sarkot. Könyvesé is az érdem, aki nagyszerű szólót mutatott be a passz előtt. 90. perc, a becsületgól sincs meg, Belicki mellélő. A végeredmény MTK Vasas 4-0, a kék-fehérek ezzel átvették a vezetést a táblázaton. Quindi posso dirlo. Ma azt mondhatom, méres vagyok ma. Perché su un cross negli ultimi 25 metri perdere la marcatura in una maniera così clamorosa, Mert ilyen beadásnál 25 al di là métertől della bravura dell'avversario, io credo che elveszteni az emberét a mi védőnknek, szerintem neanche nella sezione allievi lo vediamo. ennyire elveszteni így, azt gondolom, szerintem még az ifistáknál se történik Secondo ilyen gol. hiba. Se riguardiamo l'immagine della televisione siamo 11 sotto la palla, Ha megnézzük a második gólt, ha látjuk majd a non siamo stati felvételről, capaci di 11-en vagyunk a labda mögött, és nem tudtuk így lefékezni őket. andare a pressare chi aveva la palla, è venuto nem- fuori un gran gol. Támadtuk le őket, ahogy kellett volna, és ebből meg kijött ez a nagyon szép gól. Hát azt tudom mondani, hogy a szép gólok mérkőzése volt ez. Legalábbis nekünk nagyon tetszettek. Úgy gondolom, hogy
Talán ma játszottunk legjobban a 7 mérkőzés, ez volt a 7. mérkőzés. Voltak szép akciók, gyors játékot produkáltunk különösen az első félidőben. A második félidőben már nehezebben ment a játék, mert egyrészt följött a Vasas, mi pedig feladtuk a saját játékunkat, de úgy gondolom, hogy ennek ellenére végig a kezünkben volt a mérkőzés, és megérdemelten nyertünk. Ha lehet mondani, akkor ilyen arányban is.